megszületett az új FNAF király. Nem, ő volt eleve a FNAF király. A FNAF király címet Owen McKendry-vel kell lemeccselned. Nem, én megadom magam, mert tiszteld az előtted jövőket. Én szeretnék annyit tudni, bolond. Hogyha 100-szor több feliratkozója vagy követője lesz a Nessai-nak. Ezt nem tudja elvenni! Lehet, hogy dagadsz vagy. De figyelj rám! Magyarországon én vagyok a FNAF király!